A román sajtó nem tud megszabadulni a magyaroktól, a magyarországi politikai történésektől. Újabb magyar politikai esemény borzolja a kedélyeket, és véleményeket indít el Romániában. Európa még ilyent nem látott, címmel jelennek meg cikkek és jelennek meg vélemények. Magyar Péter sógora Magyarország leendő miniszterelnöke. Ez borzolja most a kedélyeket. Magyar Péter máris az első komoly ellentmondásokkal néz szembe új kabinettje összetételének bejelentése után. Bár választási kampányát a korrupció elleni határozott fellépés és az állami intézmények hitelességének helyreállítása köré építette, az egyik legfontosabb jelölés heves reakciókat váltott ki. Saját sógorát választotta az igazságügyi minisztériumi posztra. A döntés azonnal éles vitákat generált, különösen egy olyan politikai kontextusban, ahol Magyar Péter teljes szakítást ígért az Orbán Viktor idején kritizált gyakorlattal. De lássuk, hogy valóban ki is Magyar Péter jelöltje az igazságügyi tárca élén. Boncolgassák a román média beliek. Melléthelyi Barna Márton ügyvédet, magyar régóta tartó munkatársát csütörtökön mutatták be, mint leendő igazságügyi minisztert. A jövőbeli kormányfő testvérének, Melléthelyi Barna Anna Ilonának a férje, írja a TIP volt. A jelölés azonnal a közfigyelem központjába került, és kérdéseket vetett fel az antikorrupciós politikai diskurzus és az új magyar vezető személyes döntései közötti összhangról. Az első kritikák az Orbán Viktor feletti történelmi győzelem után. A javaslatot rögtön kritika érte, figyelembe véve, hogy Magyar Péter, aki a múlt havi elsöprő győzelmével véget vetett Orbán Viktor 16 éves rendszerének, egész kampányát a korrupció felszámolására és az állami intézmények hitelességének visszaállítására alapozta. Sok megfigyelő szerint egy közeli rokona kinevezése egy olyan kulcsfontosságú minisztérium élére, mint az igazságügy, árthat annak a reformi képnek, amelyet az új miniszterelnök igyekszik megszilárdítani. A Fidesz rendszer árnyéka vetülhet az új hatalomra? A Fidesz kormányzás idején Orbán pártját folyamatosan azzal vádolták, főleg a Tisza részéről, hogy a kulcsfontosságú intézményeket és az igazságszolgáltatást lojalistákkal töltötte fel, tehát fideszes lojalistákkal, ami több milliárd eurónyi uniós forrás felfüggesztéséhez vezetett. Most Magyarnak magyarázatot kell adnia. Miért érint ez az első nagy igazságügyi kinevezése egy családtagot? Ez a párhuzam kényes különösen azon választók számára, akik éppen azért szavaztak a változásra, hogy megszüntessék a politikai befolyás és az intézmények feletti kontroll gyanúját. Ismert ugyebár a Tisza szlogen, magyar szlogen, hogy az Orbán kormány minden üve az ő embereit ültette be. Törvényhozás minden. Rokonság mindenütt. Íme itt van. Orbán után magyar is ugyanezt teszi. Magyar Péter persze védekezik. Ez nem nepotizmus, mondja.
A leendő miniszterelnök egy Facebook videóban érvelt amellett, hogy a választásnak semmi köze a családi részlehajláshoz. Döntésem az ő kompetenciáján és jogállamilag iránti elkötelezettségen alapult, mondja Magyar. Ez nem politikai számítás volt, hanem az a kérdés, hogy ki tudja a legnagyobb szakértelemmel és rendíthetetlen integritással képviselni egy működőképes és emberi Magyarország programját. Magyarázkodik Magyar. Ezzel a nyilatkozattal a Tisza párt vezetője azt próbálja közvetíteni a magyar választók és Európa felé, hogy a kiválasztásig kizárólag a szakmai felkészültség és a bizalom alapult. Az igazságszolgáltatás megtisztítása a Tisza fogalmában, üzenetében úgy nevezett történelmi feladat. A centralista jobboldali Tisza párt vezetője az igazságügyi rendszer megtisztítását történelmi feladatnak nevezte. Hangsúlyozta, hogy olyan emberre van szükség, akiben maradéktalanul megbízik, és aki képes szembenézni a magyar intézményekben rejlő óriási kihívásokkal. Ez az álláspont azt sugallja, hogy Magyar Péter annyira fontosnak tartja az igazságügyi reformot, hogy egy hozzá közel álló teljes bizalmát élvező személyt választott. Az új miniszterelnök ugyanakkor nem hagyta figyelmen kívül a döntés társadalmi hatását sem. Magyar elismerte, hogy a rokoni kapcsolat komoly dilémát jelentett, és a lakossági kritikák érthetőek. Ezzel a beismerés azt mutatja, hogy Magyar vezető tisztában van az ilyen jelöléssel járó politikai kockázattal. Azzal magyarázza továbbá a határozatát, hogy a miniszterelnök húga ideiglenesen visszavonul a bírói munkától. Hogy az összeférhetetlenségi gyanújának eloszlását, vagyis ennek érdekében Magyar Péter radikális lépést jelentett be. Bejelentette, hogy húga, aki tapasztalt bíró, felfüggeszti tevékenységét férje miniszteri mandátumának teljes idejére, valamint arra az időszakra is, amíg bátyja lesz a miniszterelnök. A döntést az állami hatalmi ágak szétválasztásának további garanciájaként mutatják be. Ezt Magyar Péter úgy mutassa be, hogy a húga egy áldozatot tett az országért. Sokan hoznak áldozatot, mondja, az országért, vagy hoztak áldozatot az országért az elmúlt években. Most a húgom hoz újabb, hatalmas áldozatot, hogy elkerüljük még a látszatát is a hatalmi ágak összefonódásának. Teszi hozzá az új kormányfő. Ezzel az üzenettel Magyar Péter próbálja a potenciális botrányt a politikai és a személyes felelősségvállalás példájává formálni. Az új magyar kormány, amelyet 16 minisztériumból áll, hivatalosan május 9-én teszi le az esküt. Ez a szakasz egy új politikai korszak kezdetét jelzi Magyarország számára az Orbán Viktor által dominált 16 év után. Magyar Péter óriási kihívás előtt áll. A leendő miniszterelnök most kényes helyzetben van. Gyors reformokat kell végrehajtania. Helyre kell állítani az igazságszolgáltatásban vetett bizalmat. El kell kerülnie a kettős mérce vádját. Be kell bizonyítani, hogy a korrupció ellenes ígéretek
valóságosak. Így most már ez egy sorsdöntő teszt a hatalomátvétel előtt. Mellétei Barna Márton jelölése Magyar Péter első nagy politikai tesztje. A támogatók számára ez egy szakértelmen és bizalmon alapuló választás lehet. A kritikusok számára viszont az első jelévé válhat annak, hogy az új hatalom a régi rendszer hibáit ismételheti meg. Egy történelmi változás kapujában álló Magyarországon minden döntésnek óriási súlya van. Magyar Péter számára a Tisza kormányzás ígérete most azzal kezdődik, hogy képes-e meggyőzni az embereket, a reform nem csupán választási szlogen, hanem hiteles politikai valóság. Szebb napokat! Várjuk a folytatást. Sziasztok!